Vagyis a testvérihez felment egy csávó, azt mondta a csávó, hogy bekopogott, azt mondta, hogy festő, nem tudott, kinyitott az ajtót állítólag, elkezdett lövöldözni, megsérülni állítólag, nem sérült meg senki, utána lejött ez a festő állítólag, utána még itt is lövöldözött, ott meg már annyit láttunk, hogy most már fekszik el a stát. Ennyi volt, a rendőrök, hogy ott feküdnek rajta, térdenek rajta, ennyi volt. Többet úgy nem tudok, mert mondom, jöttem hazafele Tesco-ból, én nekem is csak az mondtam ki, hogy többet nem tudok. Aha, ez nagyon meg volt sérülve? Nem is láttuk a fejét, egyáltalán nem láttuk a fejét. És ebben a házban laknak? Nem, itt ebben a másikban, itt az első emellett. Tehát régen laktam én ott albérletben. De melyik a következő lépcsőházban? A következő, persze. Régen. Én lakok ebben az elsőben. Mi? Én lakok itt az elsőben, ő meg csak a lövést. Másikban is láttam, hogy széthúzták a rendszert. De még én is. Jó, vagy ki betelt. Először. És mikor volt? Mikor történt? Mesélj már, hogy éppen akkor mit csináltál? Éppen laptopon voltam fent. Most szobában. És akkor mit hallottál? Egy lövés többet? Én egyet hallottam. Utána meg még egy lövést. Azt hiszem, így van, három, kettő vagy három. Háromszor lőtt lent, egyszer itt lőtt lent, utána meg lőtt még. Igen, csak arra lettünk figyelmes, hogy pont jöttem a busszal, kórházból a kislányunk, a bátyámhoz, és akkor itt láttam, hogy itt szalad a srác, fegyverrel a kezébe így integet, és akkor a rendőrök meg szaladtuk, és mondták, hogy tegyék le a fegyvert, nem tette le, és utána vállon lőtték, vagy valami ilyesmi. Összement a földre, lebilincselt, utána már itt volt nagyon sok mindenki, hogy nem tudom. Megijedtetek, vagy megdöbbentetek? Én nem, hát én az inkább, egész azért már egy kicsit megdöbbentő, ami történik ilyen megdöbbentő, hogy egy ilyen létezik, hogy egy civil ember pisztolya szaladgáljon. És hogyha például 4 óra volt, jönnek az oldalból a gyerek is megtalálnak valakit lőni. Jön egy villanyugrás, akkor jön egy leolvasó, akkor mit csinálok? Nem engedem be? Így van, egy vízórás, nem engedjük be. Most azt mondom, hogy festő vagy, hogy festő, menni akar festeni. Most akkor ha valaki dömben nincs, attól bemegy a családhoz, hogy kitalál, egy vízórás vagyok, vagy gázleolvasó, akkor bárkit megölhetek, akkor bárkit megölhetek, vagy mi? Már most itt már itt az avagy... Az a baj, hogy most már a fegyverboltban is ingyen lehet vásárolni fegyvert. Nem tudom miért van ez, de fura volt. Épp a belvárosban néztem valamelyik nap, én itt álltam, néztem, hallottam, hogy a rendőrök mondják, hogy... Gumilövényékkel együtt. Hogy ez is ilyen gázpisztoly volt, ilyen riasztó fegyver, de hát akkor is, hát ez furcsa, szerintem.